Szerdán már az emelt fizetés érkezik a rendőrök számlájára, mondta el a belügyminisztérium parlamenti államtitkára. Kontrát Károly közölte, a mostani béremelés a 2015-ben megkezdett rendvédelmi életpályaprogram folytatása. A kormány erre a bérfejlesztésre idén összesen mintegy 34 milliárd forintot fordít. Az államtitkár hangsúlyozta, hogy a kormány eltökélt abban, hogy tovább javítsa a rendvédelmi állomány anyagi és munkakörülményeit. A rendőrökhöz minden hónap 5-éig megérkezik a megemelt fizetés. Az idei első megemelt fizetés tehát holnap érkezik meg a rendőrökhöz. Mint ismert, a kormány január közepén jelentette be, hogy 10%-os illetménykiegészítésnek megfelelő juttatást ad a rendőröknek és az egész hivatásos állománynak. Ez mintegy 56 ezer rendvédelmi hivatásost érint. Érinti többek között a rendőrség, a tűzoltóság, a katasztrófavédelem, az idegenrendészet, a szolgálatok és a büntetés végrehajtás hivatásos állományát is.